Migrációs körképpel folytatjuk a ma reggelt itt az M1-en. A 2015-ös migrációs válság idején több millió ember jutott be illegálisan Nyugat-Európába. Brüsszel azóta próbálkozik a migránsok szétosztásával, vagyis próbálja elfogadtatni a kötelező betelepítést a tagállamokkal. A magyar kormány a kezdetektől fogva ellenzi a tervet. Azt mondják, Brüsszel migráns gettókat akar létrehozni Magyarországon. Most megmutatjuk, hogyan kezeli az illegális migrációt Németország, Olaszország és Ausztria. Németországban 2016-ban pont karácsony előtt néhány nappal történt minden idők egyik legbrutálisabb terrortámadása. Egy iszlamista terrorista kamionjával egy berlini karácsonyi vásárba hajtott. 13-an vesztették életüket. Ez volt az az esemény, amelyet követően fokozott figyelmet fordítanak a karácsonyi vásárok biztonságára. Noa Katalin berlini tudósítón gyűjtötte össze, hogyan védik a karácsonyi vásárokat, illetve hogyan készül a rendőrség a szilveszteri rendezvények biztosítására. Németországban a karácsony sokak számára nem csak a szeretet ünnepe, hanem egy kicsit az emlékezés időszaka is. 7 évvel ezelőtt tucatnyi család először töltötte az ünnepeket szeretteik nélkül. Akkor 2016-ban ugyanis karácsony előtt, december 19-én történt a Breitscheidplatzi merénylet, a karácsonyi vásárnak nagyjából azon a pontján, ahol most állok, az iszlamista terrorista Anis Amri kamionjával a karácsonyi vásár forgatagába hajtott, 13 ember halálát okozva. Németországban azóta fokozott figyelmet fordítanak a karácsonyi vásárok biztosítására. Értelemszerűen a Breitscheidplatzi karácsonyi vásár az, amit a legnagyobb védelemmel láttak el, nem csak hatalmas beton tömbökkel, beton sorompókkal védik a biztonságot, hanem a vásár mellett elhaladó főutakat leszűkítették, tehát az erre közlekedő járművek meg sem tudják közelíteni magát az emléktemplomot vagy a karácsonyi vásárt. Ezzel párhuzamosan biztonsági szakemberek hívják fel a figyelmet arra, illetőleg nehezményezik, hogy országos átfogó védelem azóta sem készült a karácsonyi vásárok biztosítására. Még mindig vannak olyan karácsonyi vásárok itt Berlinben is, amelyeket egyáltalán nem védenek. Annak ellenére sem, hogy az Alkotmányvédelmi Hivatal hangsúlyozta, a veszély régóta nem volt olyan magas, mint most. Léteznek olyan radikális muszlimok Németországban, akik kifejezetten karácsonyi vásárok ellen készítenek elő merényleteket. A karácsonyt megelőző hetekben több gyanúsítottat is őrizetbe vettek. Itt Berlinben például 2 libanonit, illetőleg egy egyiptomit, ők a gyanú szerint a Hamász katonai vezetésével álltak kapcsolatba, és a Hamász által a korábbi években elrejtett fegyverraktárak után kutattak, és németországi célpontjuk is volt. Azt megelőzően pedig 2 fiatalkorút vett őrizetbe a rendőrség, Észak-Rajna Veszfáliában, illetőleg Brandenburg tartományban. Ők ugyancsak karácsonyi vásárokon terveztek merényleteket végrehajtani. A karácsonyi ünnepkör szokásai német nyelvterületről származnak, éppen ezért szomorú, hogy a karácsonyi szokások Németországban is visszaszorulóban vannak. Hamburgban például idén először nem engedték meg egy óvodában, hogy karácsonyfát állítsanak, és tapasztaltuk azt is, hogy a karácsonyi vásárokon évről évre csökken a bódék száma, például a spandaui karácsonyi vásáron is. Az év utolsó napjaiban a rendőrök azok, akik nem mehetnek szabadságra, illetőleg akik túlóráznak, azért, hogy ügyeljenek az emberek biztonságára, nem csak a karácsonyi vásárokon, hanem az év utolsó napján, szilveszterkor, ők fogják biztosítani a szilveszteri mulatságok résztvevőinek, látogatóinak a biztonságát. Olaszországban kiemelten védik a kereszténység helyszíneit is, mivel az utóbbi napokban több kisebb templomot ért támadás, felgyújtották a bennük épített Betlehemet. Az ünnepek alatti biztonsági intézkedésekről Rómából küldött tudósítást Sárközi Júlia. Olaszországban is rendkívüli a biztonsági készültség. Az ünnepek időszakában december elejétől egészen január 6-áig vízkeresztig fokozták a biztonsági készültséget, ahogyan ezt az olasz belügyminiszter Matteo Piantedosi bejelentette. 2015 óta, tehát a franciaországi és a belgiumi terrorista merényletek óta biztonsági készültségben él folyamatosan Olaszország, de most a készültséget tovább erősítették a Hamász palesztin terrorista szervezet október 7-i
támadását követően. Ez azt jelenti, hogy az olaszországi utcákon, tereken már eddig is több mint 20 000 szolgáltak a fegyveres erők katonái, a rendőrség, a csendőrség, a pénzügyőrség emberei, és most több ezerrel emelték a számukat. Több mint 28 000 helyszín, épület, intézmény szorul biztonságra, közöttük a zsidó közösségnek több mint 200 épülete és intézménye, és természetesen a védett objektumok között szerepelnek a katolikus templomok, a Vatikánban, a Szent Péter Bazilika épp úgy, mint a Milánói Dóm, annál is inkább, mivel a karácsony előtti napokban két észak-olaszországi templomban is tüzet gyújtottak bevándorlók, felgyújtották a Betlehemet, egy 30 éves marokkói férfit őrizetbe vettek. Róma lakosai már megszokták, hogy a főváros különböző pontjain gépfegyveres katonák szolgálnak, védik a biztonságot, ahogy a mögöttem is látható. Így van ez az Angyalvártól egészen a Szentpéter térig vezető sugárúton is, amelyet teljesen lezárnak a biztonsági kapuk. Ez most teljesen gyalogos övezet, de egykor járművek, még autóbusz is közlekedett Rómának ezen a részén. Különböző kapukon lehet bejutni egészen a Szentpéter térig, a külső utcákból is, több biztonsági ponton jutnak át a hívők és a turisták is, van, ahol csak a podgyászt ellenőrzik, majd miután eljutottak a Szentpéter térre, ott újabb metáldetektoros ellenőrzésen mennek keresztül, teljesen türelemmel vetik magukat alá a biztonsági készültségnek, és követik az olasz rendőrök, katonák, illetve a csendőrök utasításait. Ausztriában az ünnepek alatt is nyitva lesz a legnagyobb karácsonyi vásár a Bécsi Városháza előtti téren. A tömegeket vonzó vásárban a terrorveszély miatt fokozták a biztonsági intézkedéseket. Ugyanezek lesznek érvényesek a bécsi szilveszteri forgatagban is, amelyre már most nagy erőkkel készül a rendőrség. Bécsben járt tudósítónk Köves Andrea. Már az időjárás nem a legkedvezőbb ezen a hétvégén Bécsben, mégis a hagyományos karácsonyi vásárban nagyon sokan látogatnak ki az ünnep napjai alatt is. Abba a vásárba, amelyet a fokozott terrorveszély miatt nagyon intenzív biztonsági intézkedések közepette szerveztek meg, sokkal több rendőr és civil rendőr van jelen a városban. Pontos részleteket azért nem tudni, mert titkosították ezt a tervezetet. Annyit azonban elmondtak, hogy míg eddig elsősorban a vagyon elleni bűncselekményre figyeltek, az idei esztendőben az elsődleges szempont egy esetleges terrorveszély elhárítása. Mindeközben a bécsi tanácsülésen Bécs polgármesteréhez kérdést intézett az ellenzék, mert nem találták eléggé jónak ezeket a biztonsági intézkedéseket, és utaltak arra, hogy miután megnyílt a vásár, 3 nappal később az egyik gasztroegységben egy komoly tűz keletkezett, és az volt a szerencse, hogy éjszaka történt, tehát sikerült ezt eloltani úgy, hogy gyorsan, illetőleg, hogy nem történt semmiféle kár emberéletben. Azt mondta mindenre a polgármester, hogy igenis rendesen van a tűzesetekre is biztosítva a vásár, illetve a Vöröskereszt az egészségügyi hátteret biztosítja, sőt, mi több, kialakítottak egy nagyon jól kitalált menekülő útvonalat, amelyet táblával jelöltek ki, és egy külön egység is szolgálja a menekülő útvonal biztonságát, ha esetlegesen el kellene mégiscsak a látogatóknak egy veszélyhelyzetben hagyni a vásárt, hogy minél többen el tudják hagyni. Azért azt is kifogásolták, hogy túlzottan zsúfolt a vásár. A polgármesternek annyi volt a válasza, hogy 18 000 főt képes egy időben befogadni veszélyhelyzet nélkül a vásár, ezt a számot eddig még nem érték el. Véget ér a karácsonyi vásár, ám a biztonsági erőkre újabb nagyon komoly feladatok várnak, hiszen a bécsi hagyományos szilveszteri forgatag nagyon-nagyon látogatott a világ minden pontjáról, ilyenkor sok ezer ember hömpölyög önfeledten az utcán, és hát ezt kell most a terrorveszély közepette biztosítani. Tavaly egyébként 4500 hívás érkezett szilveszter napján a bécsi rendőrségre, mert hogy valamilyen rendbontás történt, és talán emlékezetes az az eset is, amikor a bécsi nagy szilveszter közelében egy lakótelepen több száz fiatal migráns petárdával és rakétával támadta meg a rendőröket. Ilyen körülmények között idén ismét fokozott rendőri jelenlét lesz, illetőleg emellett a rendőri jelenlét mellett még különböző technikai eszközöket is bevetnek, tehát például drónt bevetnek, illetőleg majd a szilveszteri forgatagban a kutyás rendőrök is nagyon nagy létszámmal megjelennek. A rendőrség tart attól, hogy idén nem lesz incidensmentes a bécsi szilveszter.